Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, újra itt vagyunk a kis főzőfülkénkben. Ma fish and chipset fogunk készíteni, ami lényegében sült hal meg hasán burgonya. Lássunk is hozzá. Hozzávalók a következők lesznek: nagyjából 1 kg krumpli, meg van pucolva, meg van mosva, 80 deka én alaszkai tőkehalfilét vettem, próbáltok ki mással is, biztos azzal is működik. A hal bundájához szükségünk lesz lisztre, sörre, sütőporra, só, borsra, nagyjából ennyi, akkor ugorjunk is neki, kezdjük először is a krumplival. A sütőt előmelegítettem nagyjából 180 fokon, fogjuk a krumplinkat, és a már kisütőpapírozott tepsibe, csak is simán fogod, beleöntöd, kicsit elrendezgeted nagyjából, aztán adunk hozzá egy kevés olajat, tényleg nem sokat, így. Ki, amit használ, olívaolaj, bármilyen olaj, amit szerettek. Végül lefedjük, és azt mindenki maga tudja, hogy működik a sütője, hiszen ugye minden sütő más. Én nagyjából egy fél órát mondok, hogy fél órát fogom alufólia alatt sütni, utána pedig aranybarnál fogom pirítani fólia nélkül. Panírunk elkészítéséhez szükségünk lesz lisztre. Most nem írtam puskát, ezt úgy helyileg közel fejből megjegyeztem. Azt mondja, hogy így. Egyébként egy hal mennyiségétől függően 10-20 deka. Hát ez még kell egy kicsi. Legfeljebb, ha több lesz, majd kiborítjuk. Nagyszerű. Megvan a lisztünk. Ehhez kell ízlés szerint bors. Kicsit borsabbat csinálom, mert nem, valamiért eléggé csípem, hogyha a halom az borsos. Aztán só. Jó, ne legyen sótlan a kaja. Nem szeressük aztat. És csipeltyi mennyiségű sütőpor, ami megint csak szembe fog történni, hiszen hát egy ennyire gondoltam. Nem, még egy kicsire, úgy. Spórolok vele, mint hogyha kokain lenne. Bár az lenne. Jó, és végül 2 deci sör, úgyhogy ez alkalomból vettem egy 3 deciset. Hát nem tudom, maradékot majd valakinek odaadom. Ez ilyen sörbundás téma lesz, úgy tűnik. Elvileg itt egy sűrűbb tésztát kellene kapnunk majd. Jó, ez így helyen közel ott van. Na, akkor ezt összedolgozzuk gyorsba. Na, egy felakar edzéssel és 3 infarktussal később végeztem az összekeveréssel. Itt mondanék, hogy robotgépesek előnyben. Hülyéskedést félretéve. Láthatjátok, hogy ez valamivel sűrűbb, mint mondjuk egy palacsinta tészta, de végig azért folyós. De fontos, hogy ne legyen túl folyós, hiszen ez egy tészta bunda, úgyhogy nem lenne, hogyha lefolyna a halról, miatt még mondjuk beleteszed a forró olajba. Úgyhogy süssünk egy kis halacskát. Azt még gondoltam, gyorsan elmutogatom nektek, hogy én úgy szoktam, bármilyen halat csinálok, hogy fogok papírtörlőt, legalább 4 réteget, rárakom a halakat, ilyen faszak is szeretek, nem is tudtam, mikor vettem, a dobozba volt. Fogok 4 réteg papírtörlőt, rárakom a halat, ugyanúgy 4 réteget rárakok, és óvatosan megnyomkodom, és a tárolás per szállítás, meg kiolvadás következtében keletkezett nedvességnek a javát, azt így föl tudom vele szivatni, és az úgy nagyon jó lesz nekünk. Ez mindjárt eltörik, de nem érdekes, akkor is megesszük. Jó. Akkor jöjjön a bundázás, meg a többi. Igazából nem kell ezt túl gondolni, megfogod a halszeltedet, itt van ugye ez a bunda szerű cuccos, ami a bundánk lesz ugye.
Fogsz egy villát, amit én elfelejtettem, belerakod, így beleforgatod, hogy jó alaposan mindenhol ellepje. De fasza lesz ezt. És akkor így kicsit lecsöpögteted, nem muszáj villával, bármivel is lehet, bele az olajba, aztán mondom a többit. Na, minden fasza, akkor megfogjuk és halacskánkat azt bele helyezzük csepegtetés utána. Már elvileg forró olajba. Úgy is van. Nagyjából egyébként 3-4 percet kell sütni egy oldalát, amíg ugye elmész az aranybarna színt. Aki fél, hogy elég, vagy bármi ilyesmi, az pedig nyugodtan forgassál gyakrabban is igazából. Ennyi a dolog, olyan elrontani nem lehet, azt gondolom. Mindjárt megnézzük, hogy sikerült. Sülnek a kis hal szeretkéink. Ugye azt tettük be először. Igazából az olyasmi lesz nagyjából, mint a bundás hús, csak halva. Meg fish and chipsbe, meg minden másba eltér. De kinézett egyébként a tészta az eléggé hasonlít. Na, akkor fordítunk egyet, reméljük, hogy a hal nem fog összetörni. Nem érett le, nagyszerű. Elég ilyen jó szabályos régalap alakja van, még a bunda ellenére is. Egy kicsit még udácik nyers volt. Jó lesz ez, jó, fasza. Ezt a gyönyörű aranybarna színt kerestük. Nagyon jól néz ki. Itt van velünk Tomi, aki most meg fogja kóstolni a fish and chips, hogy sikerült. Na lássuk, hogy sikerült. Mert még nem csináltam, úgyhogy ez lehet, hogy szar lesz amúgy. A bundát is egyet baszott, ne csak a halat. Hogy adjak kést? Nem kell. Ezek harcúszámi malac a jégen. Oda négy. Krumpli mindjárt kiesik, bazd meg a másik oldalon. Nem esik az ki. Csótlan? Kicsit csotlan, de amúgy a sört, ahogy ugye nem tudom, hogy készült igazából, de Most tudod, hogy sör az van benne. az érződik benne egy kis vörös. Egy kis sót elviselt volna, a krumpli az finom. Az nem tudok mondani, az krumpli. Akkor jó van. Akkor köszönjük szépen. Egészségedre. Köszönöm. Megkóstoljuk, mit gyártottam eddig. De ezek szerint Tominak sóta lehet, hogy akkor nekem is az lesz, mert mindent ilyen kibaszott sósan veszek. Pedig meg attól féltem, ne legyen túl sós. Ugye megeszed, lesz egy kérdésem. Hogy értékeled önmagad? Hát nem tudok hibázni, de egyébként ízre meg olyan. Annyira érzem el a sörösséget, mint hogy valami fesztivált tennék, ami ilyen sörös játékosok. De amúgy faszol lesz, ez jó van. Ennyi lett volna ez a videó, köszönöm szépen mindenkinek, aki megnézte, remélem, hogy tetszett és jól éreztétek magatokat. Használjátok a like, illetve dislike gombokat, a komment szekciót, ha szeretnétek tőlem hasonló tartalmakat, akkor iratkozzatok fel, hogy értesítést kapjatok, nyomjátok be a csengőt. Találkozunk egy következő videóban, jó étvágyat mindenkinek, sziasztok!